Nagyon sokat tanultam tőlük, rengeteg meggyőződésemet és tévhitemet oszlatták el egyébként az emberi kapcsolatokba vetett hitemről. Valóban kivételes szerelem és kapcsolat az, ami ő köztük van, valamint az a fajta megértés és egyetértés, ami köztük mindig is uralkodott. Ráéreztem. Ha valaki pár éve azt mondja nekem, hogy egyszer itt fogok állni, és esküvői beszédet mondok róluk, valószínűleg kinevetem. Nem azért, mert nem hittem volna, hogy egyszer összeházasodnak, hanem mert akkor még az volt a legnagyobb kérdés, hogy aznap mit találunk ki, mivel fogjuk elütni a nyarat. Hiszek abban, hogy vannak emberek, akiknek egyszerűen egymás mellett van a helyük. Hogy valahogy mindig megtalálják egymást. Tudom, te kevésbé hiszel az ilyen dolgokban, de én akkor megkaptam az életem legnagyobb ajándékát. Téged. Kijelented-e, dr. Éder Rebeka, hogy az itt jelenlévő Líbenau Lementével házasságot kívánsz kötni? Igen. Nehéz szavakba önteni, hogy mit jelent ez számomra, és hogy mennyire szeretlek téged. Ezért inkább úgy döntöttem, megmutatom, és megígérem, hogy nem állok le a próbálkozással, hogy jó férjed legyek. Kijelented-e, Líbenau Levente, hogy az itt jelenlévő dr. Éder Rebekával házasságot kívánsz kötni? Igen! Levi már nagyon régóta bele volt zúgva a rebibe, tehát ez szerintem középiskola eleje óta biztos volt, és én mindig is éreztem, ahányszor találkoztunk, vagy egyszerűen csak beszélt róla. Egy nagyon jó barátom egyszer azt mondta nekem: Levi, ezt a csajt sose engedd el.
megfogadom a tanácsot.